lehet, hogy ez csak belőlünk fakad, hogy mi azért nem, hogy mondjam, nem a vidám könyvek felé Nem hajlunk. tudom, volt ezek között vidám? Most azon gondolkozok. Ez Ez itt itt a a két két könyv könyv között. között, ahol az egyik történet véget ér, a másik pedig még csak formálódik. Ott születnek a jó beszélgetések. Anettel. És Ditkével. Sziasztok, én Anett vagyok, köszöntünk mindenkit a két könyv között következő podcast epizódjában, ami egy tematikus rész lesz. Úgy gondoltuk, hogy érdemes beszélni egy kicsit bővebben a rövid könyvekről, és hoztunk nektek néhány olyan könyvet, amiről úgy gondoljuk, hogy annak ellenére, hogy rövid az oldalszámuk, a tartalmuk mégis bőven indokot ad arra, hogy beszéljünk róluk, és hogy mindenki olvassa ezeket a könyveket. Úgyhogy úgy gondoltuk, hogy ez többek számára érdekes lehet. Mit gondolsz, Ditke? Szia, Ditke! Sziasztok, szia Anett, én is nagyon egyetértek, és hát majd belem fogunk menni abba, hogy állunk mi a rövid könyvekhez, de csak előjáróban annyit, hogy én imádtam erre a részre készülni egyébként, és tök jó felfedezéseket tettem, és kb. Az összes könyv, amit hoztam, azt így miközben készültem és írtam a kis jegyzeteimet, aktívan vissza kellett magam tartani, hogy ne kezdjem el őket újraolvasni, ami főleg nagy szó, mert ugye rövidek, tehát úgy voltam vele, hogy akár el is olvashatnám itt délután ezt vagy azt a könyvet, úgyhogy remélhetőleg ez a rész segíteni fog azoknak, akik mondjuk éppen egy kicsit így meg vannak akadva, hogy milyen könyvhöz nyúljanak legközelebb, nem akarják óriási fába vágni a fejszéjüket. Igen, ez talán ilyen kis kitűzött, ki nem mondott célunk is, nem? Tehát, Uh-huh. hogy attól függetlenül, hogy mi itt szeretünk beszélni ezekről a könyvekről, talán tényleg ebből több mindenki fog csemegézni, vagy talán több mindenki tud könnyebben leemelni a polcról egy mondjuk 200 oldal alatti könyvet, és egyébként nagyjából azt így elmondhatjuk az elején, hogy ez is volt a fő tematikánk, hogy 200 oldal alatti könyveket hoztunk ma. Így van, kisregény az jöhetett, de mondjuk novella vagy novellás kötet az nem, meg verses kötet sem, tehát hogy itt tényleg ezeket a kis epikai műfajokat novella fölött vettük számításba. De mielőtt még belevágnánk, mesélj arról, hogy vagy Ditke, mit olvasol most például? Hát ez a kérdés most azért nagyon jó, mert ez összefügg, remekül vagyok, és ez annak is köszönhető, hogy mit olvasok éppen, mert én most a közös könyvünket olvasom, a Piranézit, és nekem ez egy újraolvasás egyébként, méghozzá nem is az első újraolvasásom, úgyhogy ez különösen érdekes most, ilyet még nem csináltunk, hogy olyan közös olvasásunk van, ahol az egyikünk már olvasta a könyvet, úgyhogy ez is nagyon izgi, de hát nyilván azért is. Én azért örültem, hogy ezt a könyvet választjuk, mert imádom ezt a könyvet, és minden alkalommal nagyon sokat ad, amikor újraolvasom, úgyhogy most nagyon jó nekem emiatt, de egyébként még olvasom a Szécsi Noémi kötetet is, amiről beszéltem már korábbi epizódban, a Régen minden lánynak jutott férj című non-fiction kötetet. Azzal lassabban haladok, mert azt nem ilyen hosszú nagy etapokban olvasom, hanem ilyen kisebb etapokban, de továbbra is nagyon élvezem, és hát amellett, hogy sokat tanulok belőle, hihetetlen vicces dolgok vannak benne. Például most pont egy olyan résznél tartok, ahol az óvónő képzésről van szó, és van benne egy idézet egy korabeli valamilyen dokumentumból, hogy a nem tudom melyik józsefvárosi kisded óvóban azonnali hatállyal be kell tölteni a megüresedett óvónői állást, mert Kokkes Emma megőrült, megtébolyodott, és hogy feltűnően gyakoriak ezek az esetek, úgyhogy valamit most már kezdeni kell. Nyilván ez vicces, de nem vicces, de hogy nagyon-nagyon érdekes utána, ahogyan Szécsi Noémi körüljárja ezt a témát, hogy mi van mögött, ez egyébként vicces, és egy kicsit ilyen nonsense dokumentum Stílusa mögött. van annak a nőnek egyébként. Igen, Bár én igen. mondom, én még csak fikciót olvastam tőle, de abba baromi jó volt, és tökre lehet élvezni szerintem, ahogy ő ír. És amit te is mondtál már múltkor is, hogy annak ellenére, hogy ez egy non-fiction, nem száraz, nem ilyen töltelék szöveggel van tele, Uh-huh. amitől esetleg tart az ember, hogyha kinyit egy ilyen könyvet, hanem ilyen tök olvasmányos. Igen, abszolút. Úgyhogy ezt még mindig nagyon élvezem, de most ezért erősebben megvan bennem az az élmény, hogy épp a Piranézit olvasom. Kb. A közepén tartok, úgyhogy még azért a nagyon jó részek hátra vannak. Egy ilyen kis kulisszatitok, majd erről biztos fogunk beszélni a kibeszélőben, hogy ezt egy picit most máshogy olvassuk,
pont azért, mert hogy te, Ditke, már nagyon sokszor, vagy hát, hogy sokkal többször olvastad már ezt a könyvet, ez viszont nekem még első olvasás, és hát azért ezt mi nem titkoljuk el, hogy miattad került ez be a listába, és nincs is Igen. ezzel semmi probléma. Én annó egyébként a könyvet is miattad vettem meg, pedig akkor még szóba sem került ilyesmi, hogy majd mi ezt egyszer egy ilyen podcast beszélgetésben fogjuk kitárgyalni. És egyébként az is egy kis kulisszatitok, hogy mielőtt elkezdtük felvenni ezt a podcastet, már beszéltünk róla vagy 20 percet. Igen. Tehát, hogy akár már azt is elkezdhettük volna, de én is a közepén járok, és ettől többet nem mondok, mert hogy még Ditke sem tudja, hogy mit gondolok erről a könyvről, úgyhogy ez majd még a jövő zenéje. Igen, lehet, hogy élő, kibeszélő adásban fog megszakadni a szívem, hogyha nem tetszik neki, de no pressure, senkit nem akarok nyomasztani, mindenkinek a véleményének van helye, Egyébként igen. de azért eléggé aggódom, hogy nem, egyébként, Igen. hogy mondjam, ez most így viccet félretéve mind a ketten olyanok vagyunk, és te is mondtad ezt a múltkor, hogyha egy nagyon szeretett könyvedről vagy szerződről látsz negatív kritikát, akkor te őt nem szereted attól kevésbé. Nem rontja el az olvasási élményedet, de hát azért igen, remélem, hogy tetszeni fog, már csak azért is, mert nekem olyan sok nagy élményt ad, és remélem, hogy neked is, mert ez tök jó. Abszolút, és azt hát remélem egyébként nem kell elmondani így senkinek, de természetesen ezek teljesen őszinte vélemények. Tehát, hogyha nekem vagy neked nem tetszik valami, azt mi soha nem fogjuk sem eltitkolni, sem megmásítani, hiszen annak semmi értelme nem lenne. Igen. Tehát attól, hogy én tudom, hogy neked ez a kedvenc könyved, én nem úgy olvasom, hogy nekem ennek muszáj tetszenie, vagy minden aspektusával egyet kell értenem, hiszen ahány olvasó, annyi olvasat, és ezzel semmi probléma nincsen. Így van. És egyébként csak visszatérve arra, hogy ez miattam került be ez a könyv, van olyan könyv, ami pedig kicsit inkább miattad. Már azért beszélgettünk róla, hogy majd áprilisban mi legyen a közös könyvünk, és ott meg egy olyan könyv, meg egy olyan szerző merült föl, aki neked fontos szerződ, Igen. de ezt a könyvét még nem olvastad. Most nem fogom még felfedni, mert hát ha addig még megváltoztatjuk ezt a döntést, de csak ennyit akartam így előrejelezni, hogy lesz olyan közös könyvünk is, ahol pedig te leszel talán egyel elfogultabb, hogyha úgy tetszik, úgyhogy... De ez is hozzátartozik, meg én ezt különösen várom, hogy milyen lesz úgy beszélni egy könyvről, hogy tudod, nem együtt fedezzük fel, hanem picit máshol tartunk a könyvvel való kapcsolatban. Meg szerintem egyébként pont erre jó az, amit te mondtál az előbb, hogy ha valakinek valamilyen más véleménye van, a te elfogultságodon is tud tompítani, vagy nem is tudom, hogy fejezzem ezt ki, tehát, hogy annyira elfogultan szereted azt az adott könyvet vagy szerzőt, hogy már lehet, hogy nem látod meg a hibáit, ami neked nem hiba, meg lehet, hogy alapból nem hiba, csak lehet, hogy rá tud világítani egy másfajta olvasás arra az adott könyvre, szerintem. De persze ez nem kell, hogy így legyen. Tehát nem arról van szó, hogy meg kell másítani valakinek a véleményét nyilván. Ez messzire vezet egyébként ez a kérdés, de szerintem minden területen tök fontos, hogy tudjunk így érvelni, meg vitatkozni, és most nem az ilyen feszült vitára gondolok, hanem véleményeket ütköztetni, mert nagyon sok terület van, ahol az ember nem is feltétlenül tudja, hogy mennyire elfogult, vagy mennyire már egy adott nézőpontban áll, és abból nehezen mozdul ki, úgyhogy én arra is használom ezeket az alkalmakat egyébként, hogy ezt gyakoroljam, mert amikor kikerül ez az epizód, akkor még pont szerintem a választások előtt leszünk, de igen szerintem is. Egy kicsivel, de hogy én ezt most nagyon érzem egyébként, hogy kicsit tudatosan keresem az alkalmat arra, hogy ezt a kultúrált, kritikai gondolkodást és véleményütköztetést bármilyen fronton gyakoroljam, úgyhogy emiatt is örülök, hogy ez lesz a következő közös. Abszolút. Mindennel egyetértek. Na, és akkor, hogy egy picit rákanyarodjak a mai témánkra, milyen kapcsolatod van a rövid könyvekkel? Hát ez egy érdekes dolog, mert kapásból azt mondtam volna, hogy én nem vagyok egy rövidkönyves alkat. Erről már beszéltem, hogy a novellákkal például kifejezetten így tudatosan kellett megbarátkoznom, mert az nem egy kényelmes műfaj vagy hosszúság nekem, de aztán rájöttem, hogy a rövid könyvek, vagy rövid regények, ezek a 200 oldal alatti, vagy mondjuk 200-250 közöttiek, tök sok olyan könyv van a régi kedvenceim között, ami ebbe a kategóriába esik. És igazából azt érzem, hogy a mai fejemmel
könnyebben nyúlok talán hosszú könyvek felé, mint rövidek felé, de ez inkább amiatt van, amilyen műfajú, meg témájú könyveket szeretek, mert akár a történelmi regények, akár a fantasy, akár a sci-fi, de mondjuk egy nagyobb lélegzetvételű, lélektani vagy családregény is olyan, ami sok oldalszámot tud felvenni. De van valami olyan a rövid könyvekben, és most itt ránézek erre a kupacra, amit összekészítettem, ami viszont hát talán úgy tudnám megfogalmazni, hogy bizonyos témáknál az, hogy a szöveg rövid, és érzi az ember, hogy jobban jelentősége van minden szó meg mondatválasztásnak, meg ahogy össze van rakva, emiatt egy kicsit más gondolati szinten emésztem meg őket. Tehát mondjuk egy, nem tudom, 800 oldalas fantasy, vagy egy történelmi kalandregény, ott nem úgy olvasom, hogy minden egyes leírásnak, meg bekezdésnek úgy a mélyére kell lásnom, mint mondjuk egy 170 oldalas könyv, ami valakinek mondjuk a memoárja, és tényleg tudom, hogy ott minden szó és minden mondat okkal került a helyére. Igen? Tehát figyelmesebben olvasod a rövid könyveket, mint a hosszabbat? Mondhatjuk, hogy igen. Nem mindegyiket, mert van ebben a listában is olyan, amire ez nem feltétlenül igaz, de sok olyan van, ahol nagyon emlékszem, hogy amikor olvastam, megvolt ez az élményem, hogy ezen most pont azért, mert rövid, nem szabad átrohannom, mert nem akarok általánosítani, de szerintem egy novellánál is igaz, meg egy rövid regénynél is igaz, hogy bizonyos szempontból nehezebb megírni, mint egy hosszút, mert jobban így szerkesztetnek, meg feszesnek kell lennie, és vagy inkább azt mondom, hogy nehéz egy olyan rövid könyvet megírni, ami mondjuk egy ilyen top rövid könyvek listán kiköthet a végén. Ahol Ez azt már érzed, inkább, hogy igen. 150 oldal volt mondjuk, de valahogy mégis annyira sokat adott, vagy annyira belevitt egy témába ilyen kevés oldalon keresztül, hogy a végén mondjuk egy lapon tudod említeni egy 800 oldalas 4-3-2-1-jel élményben. Érted? Igen. Igen, abszolút értem. Most azon a mondatodon gondolkozok, hogy vajon nehezebben megírni egy rövid könyvet, mint egy hosszút, és hát nyilván erre én nem tudok válaszolni, mert nem írok, de vajon olvasás szempontjából máshogy olvasok-e egy rövid könyvet? Hát nem tudom, ehhez talán kicsit hozzá tudnám kapcsolni azt, hogy az én viszonyom milyen a rövid könyvekkel, mert hogy én nem olyan régóta olvasok rövid könyveket. Szóval nekem ez egy ilyen nagyon rövid időszakra visszanyúló dolog. 2 éve azt hiszem 2 éve volt egy olyan időszakom, amikor így valahogy így elkezdtek beszippantani ezek a 200 oldal alatti dolgok, mert rákaptam az ízére, és egy olyan könyvvel kaptam rá, amit egyébként nem hoztam most a listába, úgyhogy elmondhatom, ez Joseph Conradnak volt a Sötétség mélyén. Ezt most nem tettem bele a mai listánkba, de az olyan szinten berántott ezekre. Szóval, hogy én mindig azt gondoltam, vagy azt hittem, vagy azt éreztem, hogy egy ilyen rövid könyv soha nem tud engem annyira mélyen magába rántani, mint például egy 800 oldalas családregény. És ez megdőlt bennem egy bizonyos ponton, és elképesztő számomra, hogy egy 170-180 oldalas könyv is annyira mélyre tud menni, és olyan sok érzelmet ki tud belőlem váltani, amire egy 1000 oldalas könyv is képes. És ez szerintem egy elképesztő dolog egyébként. Teljesen egyetértek, igen. És nem is biztos egyébként, hogy így nagyon meg kell fejteni, vagy szembe kell állítani a kettőt, mert talán az nem titok, hogy nekünk lesz hosszú könyves epizódunk is, ahol pedig Bizony. kifejezetten ezeket ami már mindenki szerint hosszúnak számít, 600-700-800 plusz oldalas könyvekről fogunk beszélni, és én nagyon szeretek ilyen struktúrákban gondolkodni, és nagyon igyekeztem valami megfejtést találni erre, hogy a rövid könyvek versus a hosszú könyvek, hogy lehet, hogy műfajtól függ, vagy témától, hogy melyikre melyik a jobb, és arra kellett rájönnöm, hogy nem találok ilyen egyszerűen megfogalmazható megoldást. Tényleg azt érzem, hogy nyitottan kell állni mindenféle hosszúságú, meg formátumú, meg műfajú alkotáshoz, ami valahol megszólít, akár a főszövegével, akár valakinek az ajánlásán keresztül, mert hogy nem tudhatod, hogy mi lesz az új kedvenced, és ahogy mondod is, hogy milyen kapukat nyit meg. Akár egy szerző, akit eddig teljesen hanyagoltál, mert mondjuk tipikusan rövid könyvei vannak, nekem van ilyen a listámban, lehet, hogy megnyitja felé a kaput. Igen, abszolút egyetértek. Nekem ilyen Tar Sándor. Na. Úgyhogy
Igen. Ja, azt ki is hagytam az elején, hogy igen, most neki is például olvasom a novellás kötetét. Na de, szám szerint, hát még nem igazán tudjuk, hogy hány könyvről fogunk beszélni, most ez kicsit ilyen felkészületlenül hangzik, de ez azért van, mert nem tudjuk, hogy mennyi átfedés lesz a kettőnk listája közül, nem beszéltük meg direkt, tehát hogy nem tudjuk, hogy mit fog hozni a másik. Belevágjunk? Kezded, vagy kezdjem? Fú, elkezdem szívesen. Oké. Vágjunk bele. Nekem az első a listámon, ami legelőször eszembe jutott, az Claire Keegan-től az Ilyen apróságok, ami összesen 96 oldal, és nekem ez az egyetlen olyan könyv a listámon, amit szívem szerint egyébként novellának titulálnék, és nem kisregénynek. Ez egy elég népszerű könyv egyébként, szerintem sokan ismerik. Az 1980-as években Írországban játszódik, és egy Bill Furlong nevű szénkereskedő a főszereplő, aki a családjával karácsony ünnepére készül. És ez egy nagyon békés és hangulatos regény, legalábbis úgy indul, tényleg csak életképek, meg hangok, meg benyomások, szóval én egyébként nagyon ajánlom, hogy ezt karácsony közelettével olvassátok, hogyha még nem olvastátok, és én is megvettem ezt a könyvet valamikor tavaszi hónapokban, és majdnem egy évig tartogattam, és a rákövetkező karácsonykor olvastam el, mert annyira azt éreztem, hogy ez az a könyv, amit akkor kell olvasni, amikor játszódik. És hát nem szeretnék nagyon belemenni abba, hogy mi az, amiről igazából szól ez a könyv. Nagyon sokan tudják egyébként, úgyhogy csak annyit mondok, hogy a Magdolna mosodák kerülnek elő benne, amiről, hogyha már hallottatok, akkor ez nem hangzik idegenül, hogyha pedig még nem, akkor ezzel talán nem lőttem le semmit, de ez az, amit érint ez a történet. Viszont fontos elmondani róla, hogy ne azzal az elvárással vegyétek kézbe, hogy ebbe a jelenségbe ilyen igazi mélybetekintést fog nyújtani. Tehát ez nem egy történelmi regény, ez nem egy dokumentumregény, hanem ez tényleg inkább egy kicsit ilyen slice of life történet, ami átadja ezt az érzést, hogy milyen belső feszültség van abban, amikor éled a saját életedet, és mondjuk szembesülsz egy olyan nehéz helyzettel, vagy problémával magad körül, amiről dönthetsz úgy, hogy elfordítod a tekinteted, lehet, hogy nagyon régóta ebben élsz, hogy elfordítod a tekinteted, de mi van akkor, ha úgy döntesz, hogy nem? Hogy te most szembenézel ezzel, vagy teszel valamit. És szerintem ezt az érzést ragadja meg nagyon szépen ez a könyv, és nagyon-nagyon kevés oldalban tényleg inkább olyan érzés olvasni, mint egy novellát, de én egyetértek azzal, ami egyébként a könyvnek az elején is van, hogy minden szó a helyén van ebben a kötetben, szóval, hogy érzi az ember, hogy ez így tudatosan lett ilyen szorosra szerkesztve, de mégis nagyon ilyen lírai, és átadja ezt az érzést, úgyhogy nekem ez nagyon-nagyon tetszett. És azt gondolom, hogyha nem egy ilyen nagyon részletes, nagyon belemenő, tehát nem azt várjátok, hogy válaszokat adjon ez a könyv, hanem inkább azt, hogy egy érzést ragadjon meg, akkor nagyon sokat tud adni. Tök jó. Azt tudom, hogy már megjelent több könyve Igen. magyarul, mármint hogy úgy értem, hogy már lefordították. Én még nem olvastam tőle semmit, úgyhogy majd lehet, hogy egy ilyen, ha valami rövidre vágyok, akkor majd lehet, hogy elkezdem. Rengetegen dicsérik egyébként, valóban nagyon népszerű, nagyon-nagyon népszerűek a könyvei. Igen, azt nem mondtuk el az elején, hogy itt most ilyen nagyon részletes cselekmény leírásokba nem fogunk belemenni, mert egyrészt a rövid könyveknél ez nagyon-nagyon nehéz, másrészt sok könyvről fogunk ma beszélni, és inkább azt hiszem, hogy ilyen kis csinálót szeretnénk inkább adni ezekhez a könyvekhez, és inkább arról fogunk beszélni, hogy milyen érzéseket, milyen lenyomatokat hagyott inkább bennünk. Igen. Te most azt mondtad, hogy egy nagyon tudatosan megírt feszes könyvről van szó. Hát én most egy teljesen ellentétes példát fogok hozni így nyitásra. Azért azt hozzáteszem, hogy ha valakinek nem tűnne majd fel az adás végén, én csak férfi szerzőket hoztam, nem hazudtoltam meg önmagam. Ez nem azért van, mert tudatosan erre figyeltem, hanem ez is látszik. Ebből is látszik, hogy én mennyire férfi központban olvasok, azt hiszem. És nekem az első ilyen az nem más, mint Boumir Rabál, akinek a Táncórák idősebbeknek és haladóknak című kisregényét hoztam, amivel egyébként szintén sokan vitatkoznak, hogy ez egy novella. Nem, szerintem ez egy kisregény, 100 oldal mindössze egyébként. És Rabál pont nem a
pont nem a tudatos írást képviseli, legalábbis én szeretném hinni, hogy ez a nagyon kusza, vége láthatatlan, hosszú, hömpölygő mondatai, amiből ő felépíti a kisregényeit, meg a nagyobb lélegzetvételű könyveit is, az így abszolút zsigerből, én azt érzem, hogy ez teljesen zsigerből jön belőle. Egyébként ez egy monológ, egy idős cipész monológja, aki egy padon ülve szóba elegyedik egy fiatal lánnyal, és igazából megállás nélkül dumál. Tehát, hogy itt nem, ez nem egy cselekményközpontú kisregény, itt ne próbáljon meg senki kibogozni belőle semmi fontos mondani valót, és igazából pont ebben van a lényeg, hogy Rabál érzéseket, emlékeket ad át, és annyira gyönyörűen és csodálatosan hozza vissza a letűnt kornak a nyomait, és annyira keserédesek az ő történetei, hiszen neki nagyon-nagyon nehéz élete volt egyébként, és alapból egy nagyon nehéz korszakban élt ő, és mégis annyira megláttatja veled a jót a rosszban, és annyira gyönyörűen fordítja át, hogy amin búsulni, meg keseregni lehetne, ő azt az ő saját stílusában, az ő szarkasztikus humorával valahogy így teljesen átformálja benned, és inkább ilyen tükröt tart feléd, hogy igen, persze lehetne ezen sírni is, de hidd el, hogy jobban jársz, ha inkább nevetsz rajta. És Boumir Rabál az az író, akit bárkinek, bármilyen életkorban, bármilyen életszakaszban, bármilyen hangulatodban is vagy, mindenkinek tudom ajánlani, mert felemelő, ahogy Boumir Rabál ír. Fantasztikus, én imádom, az egyik kedvenc szerzőm. Igen, egyébként nagyon emlékszem, amikor az írókboltjában voltunk, azon az ominózus napon, Igen. amikor rábeszéltelek a 4-3-2-1-re, akkor pedig te kis hián rábeszéltél, hogy megvegyem az első Rabál kötetemet. Nem vagyok már messze tőle. Egyébként pont ez nagyon tetszik, amit mondasz, hogy nekem kevés olyan szerzőm van, akinél ez az élményem van meg, hogy így ezt a könnyedséget, meg ezt az élményt tudja átadni, és nem csak mindig a nyomasztást, meg a mély témák, meg a nem tudom, társadalmi. Igen. Ő tökéletes erre egyébként. Tökéletes. Tehát ő a legborzasztóbb háborús dolgokról is úgy ír, mint senki más. Őt nagyon tudom ajánlani, tényleg. Hát lehet, hogy akkor itt most nem azt fogom következőleg hozni, amit eredetileg gondoltam, mert jobban tudom kötni ide Mikszátot. Én hoztam ide egy Mikszát könyvet, a Szent Péter esernyőjét. Én őszintén nem tudom, hogy emberek hogyan állnak ehhez a könyvhöz, mert van egy ilyen érzésem, hogy a kötelező irodalom azt vagy nagyon védik emberek, hogy annak ellenére, hogy kötelező, ez jó, vagy csak így megpróbálják elfelejteni, de nekem ez egy picit máshogy van meg a fejemben ez a könyv, mert nyilván én is úgy olvastam először, hogy kötelező volt a 7.-8. osztályban, de én ezt már felnőttként is újraolvastam, szerintem többször is, mert én imádom Mikszátot, és nekem ő a kevés szerzők egyike, akinek a könyveibe így lelkileg feltöltődni járok, és ahonnan merítem ezt a nosztalgia faktort, meg nekem ezek a könyvek adják egyébként ezt a jófajta hazaszeretetet is, és a Szent Péter esernyője, hogyha valaki esetleg nem ismeri, vagy nem emlékszik rá, ez ugye egy romantikus történet, de csak félig, mert félig pedig egy Vibra György nevű ifjú ügyvédnek a nyomozása a rejtélyes öröksége után, és ami különlegessé teszi, hogy tényleg az egész történet középpontjában ez a rejtélyes, misztikus erővel felruházott tárgy, ez a piros esernyő áll, és ezen a történeten keresztül Mikszát egyrészt ad egy korrajzot és egy társadalomrajzot. Neki ugye nagyon sok regénye szól a gentry rétegről, erről a vagyonát, birtokait vesztett kis középnemességről, akiknek ugye az anyagi helyzete rászorítja őket, hogy valamilyen szakmát tanuljanak, többnyire jogász szakmát, és ilyen szempontból egy informatív könyv is, de mondom, ez a humor, meg ez az anekdotázás, ez nagyon-nagyon fogyaszthatóvá teszi, és ezen keresztül
szövi bele egyébként ezt a nagyon finom, nagyon ilyen melegszívű kritikát is a magyar emberek, vagy így Magyarország felé mixált szerintem, hogy mondjuk ez a babonásság, vagy ez az egymás méricskélése, kicsit ez az anyagiasság, ravasság, hogyan jelenik meg, és a végén olyan szépen feloldja. Tényleg jó érzésekkel csukott be ezt a könyvet, úgyhogy azért gondoltam, hogy akkor rákötöm Hrabára, mert hogy azt feltételezem, hogy te is általában jó érzésekkel csukod be a Hrabá könyveket, én a mixált könyveket csukom be ilyen érzéssel, és hogyha valaki nem emlékszik már, hogy milyen volt olvasni gyerekként ezt a könyvet, vagy emlékszik, hogy szerette, de nem gondolt rá 20 éve, akkor én most így szerettem volna feleleveníteni, mert szerintem tök jó élmény újraolvasni felnőttként, hogyha valaki szereti amúgy mixátot. Én nagyon szeretem, és nekem egy olyan melegségérzést ad mindig ez a könyv, és rengeteget röhögök rajta, tényleg nagyon viccesnek is tartom, úgyhogy nekem ez egy nagyon kedvelt rövid könyvem, 188 oldal az a kiadás, ami nekem megvan, úgyhogy ez ide abszolút befért. Csendben kéne maradnom, úgy érzem, de nem teszem meg. Ez az első pontunk akkor, amin így szöges ellentét. Én nagyon nem szerettem ezt a könyvet, és akkor most nagyon finoman fogalmaztam, én arra emlékszem, hogy nem tudom, ez mikor volt kötelező, 7., 6., 7., 8. Én azt nyolc? láttam, igen. Nem tudom, én arra emlékszem, hogy próbáltam átverekedni magam nyáron, a kánikulában bent ültem a hűvös szobában, és folyamatosan arra gondoltam, hogy mi a fenének kell nekem ezt olvasni. Semmit nem értettem belőle, semmit az égvilágon, és nem is érdekelt, és nem is akartam megérteni. Nekem ez egy nagyon rossz emlék egyébként, és még nem vettem rá magam, hogy felnőttként elolvassam, és nem tudom, hogy valaha rá fogom-e venni magam, de nem is kell mindig mindenkinek mindent elolvasni, tehát ez nem erről szól, csak olyan furcsa, hogy nem gondoltam, hogy fogod hozni egyébként ezt a kis regényt, úgyhogy ez most így kicsit ilyen, meg is lepett, ha bár tudtam, hogy te nagyon szereted ezt, mert pont beszélgettünk néhány hónapja így a rövid könyvekről is, te ajánlottad is nekem, hogy ezt olvassam, és én egyből így, úristen, dehogy is, hát én ezt biztos, hogy nem fogom még egyszer elolvasni, de igen, hát ez biztos, hogy az is nagyon sokat számít, hogy ki mit hoz az iskolájából. Meg így a kötelező, ez egy külön téma is lehetne egyébként, hogy kire hogy hatottak a kötelezők. Szerintem ebben nagyon-nagyon fontos volt az adott magyar tanár is. Én úgy gondolom, meg úgy sok tényező számított ebben szerintem, hogy kiben hogy csapódott le. Abszolút, és a mai fejemmel egyébként, hogyha csak valaki így meg akarná szabni nekem, hogy mit olvassak legközelebb, és így kötelező lenne, akkor így rosszul lennék. Szóval Van egy viszolygás benned a szótól? Igen, mert én nehezen csinálok egyébként ilyen TBR listákat is. Néha van, hogy próbálkozom, hogy akkor ebben a hónapban mit fogok olvasni, meg nyilván vannak olyan könyvek, amik így prioritást élveznek, és mondjuk mi is megbeszéljük előre, hogy miket olvasunk, de soha nem úgy, hogy én egyébként azt az adott könyvet szívem szerint nem olvasnám akkor. Én erre nem vagyok képes, és az, hogy régen ugye így kellett olvasnunk a kötelezőket, szerintem ez nagyon sokat kivesz, mert nem csak az, hogy valamit kötelező elolvasni, hanem az időzítése. Mixelt egyébként egy olyan szerző, aki lehet, hogy valakinek így nagyon sokat ad, pont emiatt, mert ő a te ilyen feel good szerződ, de akinek meg nem, ott lehet, hogy megmarad egy ilyen szinten, hogy ja, kötelező volt, átverekedtem magam. Nekem egyébként Jókai ilyen, és tudom, hogy őt is nagyon sokan szeretik, és azt mondják, hogy felnőttként mennyire jobb. Nekem vele volt több ilyen küszködős élményem, és így nem hív, hogy felülírjam ezt az élményt felnőttként. De egyébként igen, ezek a kötelezők, majd beszélgethetünk róla. Mondjuk az a helyzet, hogy nem igazán tudom, hogy a mai magyar oktatási rendszerben hogy is vannak ezek a dolgok, de én már felfüllel hallottam olyat, hogy vannak olyan iskolák, ahol például a kötelezőket nem egy könyv van megadva, hanem mondjuk 3-ból választhatsz. És ez például szerintem ez egy tök jó dolog, hogy mit tudom én, ha te nem akarod elolvasni most a Szentpéter esernyőjét mondjuk, amit te felhoztál, de mondjuk el szeretnéd olvasni az Állatfarmot, nem tudom, vagy az 1984-et, akkor úgy választhatsz, és akkor picit utána nézel, és meg tudod állapítani, hogy melyik áll mondjuk hozzád közelebb. És szerintem már ez alapból egy jó opció lenne, hogy ne egy
kötelező ráerőltetésnek érezd azt a könyvet, és elvegye a kedvedet az egésztől, hanem legyen választási lehetőséged. Igen, én nem tudom, hogy van-e ilyen, hogyha van, az tök jó. És nyilván akkor úgy válogatják össze a párosokat, vagy a 3-4 könyvet, hogy mondjuk azt az adott jelenséget, vagy irodalmi korszakot, vagy szerzőt akár be lehessen rajtuk keresztül mutatni. Macska nyávogás. De igen, szerintem sokat kivenne egyébként az ilyen kötelező faktorból az, hogyha már valamiféle választási szabadságot adnának ebbe, úgyhogy... Na de neked mi a következő? A következő nekem egy viszonylag friss élmény, nem olyan régen olvastam, egy ilyen fél éven belül, vagy tavaly évvége környékén, ez pedig Ernest Hemingway-től Az öreg halász és a tenger. És ez egy tipikusan olyan könyv egyébként, aminél azt éreztem, hogy már mindenki olvasta rajtam kívül, és én így 30-as éveimben jutottam el ide, úgyhogy volt egy ilyen félsz bennem, hogy már túlságosan sokat, bennem amúgy is van ilyen, hogy túlságosan sokat tudok már egy könyvről, és akkor az nem fogja azt nyújtani, amit szeretnék tőle, de ez fantasztikus élmény volt. Ez szintén egy nagyon-nagyon rövid könyv. Santiago egy öreg halász történetét meséli el, aki hosszú balszerencse után újra tengerre indul, hogy halásszon, és maga a történet borzasztóan egyszerű, és mégis annyira mély emberi kérdéseket mutat be, mint a küzdelem, a méltóság, a kitartás, a magánynak egy olyan formája, amikor a saját harcaidat magaddal is meg kell küzdened, a természeti tényezőkkel is küzdened kell, és magad, egy szám magad kell átverekedned magad az élet különböző próbáin, amiket elét tesz, és borzasztóan csendes ennek a könyvnek a hangulata. Szomorú is valahol, de nagyon-nagyon elgondolkodtató. És az, hogy maga a tenger az élet és az idő jelképe egyben. Tehát valahogy egy olyan átfogó kép a tenger az életről, amit szerintem Hemingway csodálatosan írt meg, és mindenki érezni fogja, aki elolvassa ezt a könyvet. És hát mégiscsak a fő üzenete az, hogy maga az ember értéke a kitartásban és a méltóságban mutatkozik meg, még vereségben is. És ez szerintem egy nagyon-nagyon fontos mondani való a mai világunkban is, amikor a tökéletességre törekszünk, a maximalizmusra, mert ezt várják el tőlünk a munkahelyen, a szociális környezetünkben, és megmutatja ez a könyv, hogy attól eltekintve, hogy tökéletesen kéne, hogy végrehajts valamit, ez nem mindig sikerül, de azt is lehet méltósággal viselni. És szerintem ez egy nagyon fontos üzenet. Teljesen egyetértek. Egyébként én is olvastam, és nagyon szívesen hoztam volna a listába, de annyira régen olvastam, hogy nem tudtam volna ilyen szépen megfogalmazni, meg koherensen, mint ahogy most te. Úgyhogy bíztam benne, hogy ez a te listádon ott lesz, és így rácsatlakozhatok. De nagyon szeretném egyébként újraolvasni. És pont ez maradt meg legélesebben belőle, amit utoljára mondtál, hogy ez a kitartásban, meg a küzdésben való érték, és hogy ez hogyan szabadíthat föl egy ilyen teljesítménykényszeres világban, ahol mindent így számszerűsítünk, meg mindennek csak akkor van értelme, hogyha eljutottál a végéig, és letetted az asztalra, és hogy mennyire fontos lenne látni, hogy sokszor ezek önmagukért vannak, és önmagukban értékesek, ezek az emberi törekvések, és lehet bármilyen apró célod, meg lehet óriási célod is, hogyha te azért teszel és küzdesz, akkor az megnemesíti ezt a küzdelmet. Ez nagyon megmarad belőle, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy így felnőttként újraolvasom, mert nekem egyébként szerintem ez kötelező volt gimiben, de az is lehet, hogy általános végén. Ennek nem néztem utána, de én szinte biztos vagyok benne, hogy kötelezőként olvastam, és így is nagyon megmaradt, hogy mennyire átjött ez az üzenet fiatalkorban is, de szerintem felnőttként meg még jobban átjöhet. Szerintem nagyon egyszerűen van megírva, és itt most nem pejoratívan értem az egyszerűséget, hanem pont, hogy pozitív értelemben gondolom. Mindenkinek átjön ez az üzenet, szerintem. És valószínű ebben rejlik az egyik nagysága, hogy nagyon jól van megfogalmazva. Nekem a következő az Julie Otsukának a Buddha a padláson című könyve. Ezt is elég sokan ismerik egyébként. Ez mondhatjuk, hogy történelmi regény, de ugye olyan szempontból ez sem az, mint ahogy az ilyen apróságok sem, hogy nem megy így bele a mélyébe egy jelenségnek,
de ez arról az időszakról szól, amikor az 1900-as évek elején ezek a postán rendelt japán feleségek érkeztek San Franciscóba, és ezt így szó szerint lehet érteni. Tehát, hogy ők ilyen postai levelezés útján kerültek kapcsolatba a jövendőbeli férjükkel, akihez elutaztak Japánból Amerikába. Ez nyilván egyrészt egy új élet, meg egy könnyebb, prosperálóbb élet reményében, és az, hogy aztán ez hogyan történt a valóságban, hogy a remélt jólét helyett mennyi nehézség, kemény fizikai munka, megalázó fizikai munka lett az ő osztályrészük, hogy eleve hogyan tud egy házasság kinézni, hogyha így köttetik, vagy ez az előzménye, hogy ilyen levelezés alapján ismered csak a férjedet, akik sokszor nem úgy néztek ki, mint a képeken, amiket küldtek, tehát hogy ez az egész egy nagyon számomra nehezen elképzelhető felállás, de sok kérdést felvet, és ami miatt nagyon érdekes ez a regény, azon kívül, hogy szerintem erről a korszakról így kevesebbet tudunk, meg nem annyira dolgozza fel a történelem oktatásunk mondjuk ezt a konkrét időszakot, de egy olyan elbeszélői mód van benne, hogy többes szám első személyben, tehát egy nagy kollektív mi-ben kapjuk az elbeszélést, és így nem egy-egy japán nőnek az egyéni történetét ismerjük meg. Nyilván felbukkannak események, hogy kivel mi történik, de egy ilyen nagy közös női hang, amit kapunk, és nekem ezt egyébként először nehéz volt megszokni, mert azt éreztem, hogy így nagyon szeretnék így ráakadni egy történetre, hogy így kapcsolódni valakihez, vagy így szurkolni valakinek, hogy neki majd könnyebb lesz, vagy szóval szerintem van bennünk egy ilyen olvasói igény, hogy úgy szeretnénk tényleg kapcsolódni valamelyik szereplőhöz és történetszálhoz, és ezt nem adja meg ez a regény neked. Tehát ilyen szempontból nem ad feloldást, hanem azt látod, hogy igen, ami az egyiküknek éppenséggel könnyebb volt, a másiknak pont az volt a nehezebb, ahol az egyiknek szerencséje volt, a másiknak nagyon nem volt, és a végére érve egyébként nagyon erős hatása van ennek is. És a rövidsége ellenére valahogy egy nagyon teljes képet ad, és hihetnénk azt, hogy pláne egy ilyen rövid 44 oldalas könyv nem vállalkozhat arra, hogy egy egész népcsoportnak átadja a történelmi tapasztalatát, és nem is vállalkozik erre, de mégis valahogy képes rá, hogy egy ilyen kollektív élményt adjon át, amihez egyébként máshogy kapcsolódsz, mint 21. századi női olvasó, hogy tényleg nem csak egy történetet láttál, hanem sokat. Úgyhogy ezt is mindenkinek ajánlom, aki esetleg szeretne erről az időszakról olvasni. Igen, én olvastam, nagyon szerettem, és én pontosan ellenkező érzésekkel, mint te, én meg nagyon hamar rá tudtam kapcsolódni erre a kollektív mi hangra. Úgy látszik, hogy ez nekem valami becsípődésem, mert Tarts Sándornak a novelláiban is ez a kollektív mi hang. Szóval lehet, hogy ez nekem, ezt úgy érzem, hogy nekem szól, és én nagyon hamar rá tudtam erre kapcsolódni. Azt tudom, hogy hát nekem a történelmi tudásom tagadhatatlanul óriási hiányokban szenved, úgyhogy meg kellett néznem, hogy miről is van szó pontosan, hogy mi volt ez az én nem tudtam ennek a történelmi hátterét. Hát borzasztó. És amikor mondtad, hogy nem ők voltak a fényképeken, erről meg így totál a mi világunk jutott eszembe, hogy manapság már mindenki kiteszi ezt az agyon retusált képeket az internetre, hogy így nézek ki, meg úgy nézek ki, aztán találkozol vele a valóságban, és igazából teljesen más embert kapsz. Szóval, hogy a világunk nem változott sokat. Ezt csak arra akarok ezzel itt célozni. Tök érdekes, hogy ezt mondod, mert ez eddig nem jutott eszembe, de ez egy nagyon jó párhuzam. Én pont azt éreztem, hogy úristen, hát ez hogy történhetett ilyen, de megvan a mai megfelelője, ez tényleg elég hátborzongató, igen. És nagyon tudok kapcsolódni a következő könyvemmel erre a házasság kapcsán. Sokat gondolkoztam azon, hogy Dosztojevszkinek melyik kisregényét hozzam, és vetekszik a mostani a fehér éjszakákkal, de inkább a szelídteremtést hoztam. Egyrészt azért, mert nekem ez az egyik kedvenc, sőt, igazából a kedvenc kisregényem Dosztojevszkitől, és rövidsége ellenére nagyon-nagyon nehéz róla beszélni úgy, hogy nem mondjam el a lényeget, úgyhogy nagyon rövid leszek. Ez egy borzasztóan mély lélektani dráma, nem műfaját tekintve, hanem az élet drámája. Hát a szeretet hiánya és annak exponenciálisan növekedve a büszkeség és az elhallgatás pusztító erejét kapjuk meg.
ebben a nagyon-nagyon rövid kis regényben. Ugye Dosztojevszky, azt már nem kell mondani, hogy a lélek legmélyebb bugyraiba ásta be magát, és elképesztő, hogy ő ezt hogy tudta papírra vetni. Megmutatja ez a kisregény, egy olyan házasságot mutat meg, ami igazából ma ezt úgy mondanánk, hogy elfejlődött egymás mellett a két ember. Inkább itt még csak arról van szó, hogy a kommunikáció hiánya, vagy a nem megfelelő kommunikáció, amit két ember egymással folytat a házasságában, vagy az együttélésében, most ez teljesen mindegy, hogy házasságról beszélünk-e, vagy élettársi kapcsolatról. Szóval ez az egymás melletti elbeszélés egy olyan észrevétlenül visszafordíthatatlan szakadékot képez a két ember között, amibe csak így belecsúszol, és már csak azt érzed, hogy zuhansz, és nem tudod, hogy mikor érsz az aljára a szakadéknak. És hát így már nem, ez a kapcsolat igazából nem egy menedéket nyújt már számodra, hanem inkább ilyen börtönként fog közre, és hát ez egy nagyon tragikus csendé sűrűsödik be a végére. Elképesztő, hogy milyen mélységeket és magasságokat lehet megélni ez alatt a kis regény alatt. Mindenkinek szívből ajánlom. Most erről egyébként, ahogy beszéltél, nem a témája miatt, de eszembe jutott a Bűn és bűnhődés, hogy ott is mekkora ilyen belső lelki utakat, meg dimenziókat tár fel Dosztojevszky. Tőle szerintem én csak azt olvastam, az ugye egy jó hosszú könyv, és nagyon érdekel erről a véleményed, hogy akkor ő ehhez ennyire ért, hogy egy nagyon rövid, meg egy nagyon hosszú könyvben is képes rá, vagy a témától függ, hogy az egyik az egy ilyen társadalmi megítélés alá eső dolog, mert ugye egy gyilkosságról szól a Bűn és bűnhődés, a másik meg egy ilyen kisebb léptékű, mint egy házasság, vagy erről mit gondolsz? Az a helyzet szerintem, és egyáltalán nem értek hozzá, úgyhogy ne dobáljon senki kövekkel, de én azt érzem Dosztojevszkinél, hogy olyan, mintha neki a nagy regényei is több kisebből lenne felépítve. Ezt most úgy értem, hogy például egy nagy regényén belül is ő rengeteg mindenről beszél, rengeteg mindenről szó van, és akár ki is lehetne ragadni belőle részeket, és akár külön kisregényként is értelmet nyernének. És valahogy úgy érzem, hogy így fel lehetne darabolni az ő nagy regényeit is. Akár, hogyha a Karamazov testvérekről beszélünk, a Nagy Inkvizítor beszéde, vagy éppen a tárgyalások, vagy legyen szó az ördögökről. Szóval nem akarok itt, mert hát, ha még valaki nem olvasta, de én úgy érzem, hogy ilyen gondolatfoszlányokat kapok meg Dosztojevszkitől is. Olyan, minthogyha ezeket mind ilyen nagyon-nagyon aprólékosan és részletesen akarta volna megírni. Hogyha írt egy házasságról, vagy egy szerelmi viszonyról, egy szerelmi kapcsolatról, azt ő valahogy külön történetként élte meg a fejében, külön történetként élte meg a társadalmi problémákat benne, vagy éppen a történelmi eseményeket, mint az ördögökben. Szóval én szerintem ettől működik neki mindene a nagyregényeiben is, mert mindenre annyira olyan magas precizitással írta meg ezeket. Azt nem tudom, hogy ezt már csak én látom-e bele, vagy ő is így gondolkozott, hát ezt nyilván nem fogjuk soha már megtudni, de én ezt érzem nála. Nagyon érdekes. Egyébként sok jót hallottam a szelídteremtésről, az valahogy így forog ma is az orosz Mert most klasszikusok kiadták közül. újra Igen. a Lázi kiadó. Igen. Olyan nagyon szorosan nem tudom kapcsolni a következő könyvemhez, de nekem több is van a listában, amiben téma a házasság, úgyhogy ilyen szempontból mégis, és tudom, hogy ezt te is olvastad, ez az Asszony a fronton. Ráadásul most. De hát ezt a könyvet ugye szerintem nem nagyon kell bemutatni senkinek, mert aki nem olvasta, az is tudja, hogy nagyjából, hogy miről szól, de ugye ez egy második világháborús emlékirat, egy ilyen napló jellegű dokumentumregény, Polcelen saját élménye a frontvonalon és menekülés közben átélt eseményekről a második világháború alatt. Viszont sokkal több is ennél, mert ezt a könyvet szokták az asszonyi tapasztalat a háborúban egyik nagyon fontos irodalmi leképeződéseként is emlegetni. És én ezt nagyon fontosnak tartom egyébként ezt a rétegét, és több olyan beszélgetést, podcastet, cikket is hallgattam, olvastam, ahol ez felmerült, hogy még ma is egyébként a háborúkban valahogy ez így
kimarad a kollektív feldolgozásból, hogy mi történik a nőkkel, az asszonyokkal, a fronton, vagy a menekült nőkkel. És az egyik podcastben egyébként azt hallottam, hogy az orosz-ukrán háború az első olyan a történelemben, ahol már menet közben, tehát miközben a konfliktus zajlik, megindult ezeknek az eseteknek is a feltárása, vagy a felelősségre vonás. És hát nem tudom, hogy mennyi szerepe van ebben az irodalomban, de én hajlok arra, hogy azért van. Tehát, hogy az, hogy ezek a történetek hangot kapjanak, az nagyon fontos abban, hogy felismerjük, hogy ez mennyire egy ilyen időtlen dolog. Tehát, hogy egy ókori görög háborúban, és ilyen könyvet is olvastam, ugyanúgy megvolt ez az igazi asszonyi szenvedés tapasztalat, és hát ezt nagyon-nagyon erősen fogja meg Polcellen ebben a könyvben, és a házassága az pedig szintén előkerül benne, de azért az elsősorban igen így a háborús tapasztalatok, és az a sok szörnyűség, amit ott átélt, az erőszak, a kiszolgáltatottság, a fizikai és nemi erőszak is, tehát azért a trigger warningokat így kitenném, de az éhezés, a bujkálás, és tényleg mindez egy asszonyi szűrőn keresztül, és nagyon megvan nekem a könyv kapcsán az a mondat, amit szerintem szintén egy podcastben hallottam, hogy a háborúban az asszonyok teste is csatatérré válik. És hogy mit csinál a háború az emberrel, erről már beszéltünk egyébként Vonnegut kapcsán is, de az, hogy torzítja el a lelket, és utána hogy tekintesz egy másik emberre, akár egy nőre, egy másik testre, hogy hogyan uralod, használod, ez nagyon, hát tényleg nem könnyű olvasmány, és nem mondom, hogy az életben mindenkinek el kell olvasni, mert főleg, hogyha bármi, akár egy kicsit is hasonló, vagy triggerelő dolgon ment keresztül valaki, akkor ez egy nagyon nehéz könyv lehet. De egy nagyon fontos könyv, és az, hogy egy rövid könyves epizódban beszélek róla, hogy mondjam, szerintem ezeknek a fajta könyveknek, és van még ilyen a listámon, valahol a sajátja, hogy egy kicsit ilyen tárgyilagos, és egyszerű, és sallangmentes az elbeszélés. Tehát, hogy ezekről a fajta élményekről általában úgy lehet írni, hogyha az ember már magában megdolgozta, és lecsupaszította, máshogy lehet akkor írni, amikor már ezen a szinten vagy, és szerintem akkor érdemes akár egy memoárt is megírni. Ebben most nem megyek bele, mert nagyon sok ajtót megnyitna, hogy mi van akkor, hogyha valaki olyankor ír meg egy memoárt, amikor még nagyon benne van érzelmileg a helyzetben, de ezen a könyvön szerintem érződik, hogy ez egy megdolgozott élmény, és ezért tényleg kevés szóban, kevés ilyen grandiózussággal, inkább egy nagyon tárgyilagos stílusban mégis nagyon mélyre tud menni. De akkor érdekel, hogy te most egy friss élményként mit tudsz róla elmondani? Friss élményként azt tudom elmondani, hogy én is szerettem volna hozni ide, de reménykedtem benne, hogy fogod hozni, de képzeld el, hogy fel van írva nekem, ha te nem mondtad volna. Nekem alapból ez egy nagyon fontos olvasmány volt, mert volt szerencsém közösen olvasni ezt a könyvet, úgyhogy nem egyedül kellett átverekednem magam ezeken az érzéseken. Én ezt, bár nem beszéltem meg vele, de csak nem fogja leharapni a fejem, Grétivel olvastam, akit egyébként ez a fejezet tetszett a legjobban, néven találtok meg Instagramon, meg neki is van YouTube csatornája, és én vele olvastam Grétivel, és borzasztóan mély olvasás volt ez nekünk, és igen, ez az asszonyok teste csatatér, ez nagyon, de engem a lelki része sokkal jobban megérintett, mint a nemi erőszakok sorozata, amit bemutatott itt Polcellen. Egyébként totál sallangmentesen. Tehát, hogy pont az fogalmazódott meg bennem már az első oldalakon, hogy ha nem tudnám, hogy Polcellen írta ezt a könyvet, akkor is tudnám, hogy ő írta, mert annyira egyedi stílusa van annak a nőnek, tényleg annyira szikár, húsba vágó mondatai vannak, hogy aki már egy könyvet olvasott tőle, az biztos, hogy fel fogja ismerni a többit is. Nagyon kemény az a könyv szerintem, és nagyon sok aspektusát ki tudnám emelni, ami számomra sokkal mélyebbre ment, mint a nemi erőszakok. Azért, mert szerintem mindenki tudja a fejében, hogy ez hogyan néz ki. Tehát tudod, hogy milyen egy nemi erőszak. Látod magadban, le tudod írni, de azt nem tudod leírni, hogy milyen egy verbálisan bántalmazó házasságban élni. Vagy hogy milyen az, amikor a saját anyád nem tudja
átérezni azt, vagy meg sem próbálja átérezni azt, hogy milyen az, amikor te hazatérsz valahonnan, és ilyen teljesen beszűkült családi, érzelemmentes közeg fogad téged. Ezeket nem tudod átérezni, és nekem ezek sokkal mélyebbre mentek, mint a nemi erőszakok, attól függetlenül, hogy természetesen ezek borzasztó dolgok, amiket leírt. És még arra szeretnék reflektálni, amit mondtál, hogy most van az első olyan háború, ugye az orosz-ukrán, igen, már sok könyv megjelent erről. Még nem érzem magam lelkileg elég felkészültnek ezekhez a könyvekhez, de már van azért a listámon egy-kettő, amit így, ha nem is most, hanem nem tudom, remélhetőleg minél hamarabb vége lesz ennek az egésznek, és akkor majd utána szeretném elolvasni őket, igen. Egyetértek, igen. És egyébként csak erre reflektálva, amit mondtál, szerintem tök fontos, hogy tényleg nem csak egy ilyen trauma dump zajlik ebben a könyvben, hogy így Nem. rádönti, hogy mi minden történt vele, és így deal with it, hanem hogy tehát akár egy nemi erőszaknál, akár egy menekülésnél, egy éhezésnél, amennyire tárgyilagos a szöveg, annyira mégis egy lelki síkra visz, és ilyen szempontból nem is kell így sorrendet állítani, vagy különbséget tenni egy ilyen magánéletbeli, meg egy háborús esemény között. A fontos az, hogy ezeknek a szenvedéseknek hangot adjon valaki, és ilyen szempontból ez nagyon-nagyon sok szinten egy fontos mű, és még azt akartam kiemelni róla, hogy nekem volt az egyetemen egy olyan szabadon választható órám, aminek az volt a címe, hogy Trauma a női élettörténetekben, és ez konkrétan erről szólt. Nyilván volt benne szakmai rész, hogy mondjuk pszichoterápiában milyen olyan esetek vagy témák vannak, amik kifejezetten nők számára lehetnek traumatikusak, hogyan foglalkozunk ezzel, de ott az volt a kurzusnak az egyik, a teljesítésnek a feltétele, hogy volt egy lista szépirodalmi regényekből, amikből ki kellett egyet választani, és az órán tanultak átszűrve elolvasni, és ott is fönt volt ez a könyv egyébként, és én ott találkoztam vele először, végül én nem ezt választottam akkor, és nem ezt olvastam, de nagyon megvan a mai napig, hogy ez a könyv, meg egy másik, amit majd következőleg fogok említeni, fönt volt ezen a listán, és nekem mind a kettő egy ilyen női trauma irodalom filter alá esik magamban. Hát ez az. Meg az is még, és utána persze tovább léphetünk, mert nyilván még sok könyv van, de valóban nem hiszem, hogy ez már egy terápiás, úgymond idézőjelben terápiás írás lenne, hiszen ezt már a Miklósnak írta, mint úgy értem, hogy már akkor vele volt házas, amikor írta, és egyébként ki is szól hozzá néha. Ez is annyira megrendítő volt számomra, hogy ennyire kifejezően tud írni az adott férjének, hogy egyébként ő miket élt át abban az időszakban, szóval igen, ez már egy feldolgozott élmény volt, lehet. Nem tudom, hogy ez így megállja-e a helyét ez a szó, de igen, ez nem hiszem, hogy egy ilyen terápiás jellegű lett volna. A következő, amit én hoztam, az igazán nem szeretnék politizálni, de talán így a választások előtt így talán így be lehet dobni, ez pedig Orwelltől az Állatfarm, és akkor most itt mindenki azzal egészíti ki magában, amivel csak szeretné. Ugye ez egy politikai szatíra, ami ugyan a szovjet rendszer működését bírálta, különösen hangsúlyt fektetve a diktatúrákra. Ugye egy farm állatai fellázadnak az emberi gazda ellen, és átveszik úgymond az uralmat, és hát ugye az elején ott mindenki nagyon egyenlő, meg közös munka, meg majd mi itt egy új világot építünk, nem kell ide az ember, és hát ugye idővel átveszik a hatalmat a disznók, és ugye fokozatosan nyomják el a többi állatot, ugye mindenki egyenlő, de néhányan egyenlőbbek a többinél, nem pontosan idézek, de igazából ez a lényege a könyvnek. És ugye a történet, ez a nagyon rövid történet azt mutatja meg, hogy hogyan torzul el a hatalom, és hogyan válhat a forradalom, illetve az egyéni hatalom egy elnyomássá. Ugye a diktatórikus rendszert bírálja. És hát engem ez egy nagyon melbevágó könyv volt, ez szintén felnőttként talált meg engem. Tudom, hogy nagyon sok iskolában ez is kötelező olvasmány, vagy nem tudom, hogy az 1984 a kötelező, vagy
ez. Ezt most nem tudom pontosan, meg nem is jártam utána. Tipikusan egy olyan szemfelnyitogató könyv, amit mindenkinek így a kezébe nyomnék, hogy tessék, akkor olvasd el, mert egyébként igazából ebben élünk. Ugye ez is felfogható akár disztópiának is egyébként, és erről már sokat beszéltünk, hogy a disztópia az sokszor arra kéne, hogy legyen, hogy kicsit megtanuljunk félni. Ezt most idézőjelben mondom, de azért le is lehet venni róla az idézőjelet, szóval ez egy ilyen szemfelnyitogató könyv, és mindenkinek ajánlom, és most fejeztem be Török Ábelnek a Gonosz erdő meséit, amiben szintén volt egy disznó, és hát elég sok összefüggést találtam a két könyv között. Nem tudom, hogy volt-e bármilyen hatása ennek a könyvnek a megírására a Török Ábelnél, de azért én erős átfedést éreztem a két könyv között. Én is olvastam egyébként nagyon-nagyon régen. Nekem nem kötelező volt, de már annyira sok idő eltelt, hogy nem tudtam volna erről sem olyan nagyon beszélni, de reméltem, hogy te fogsz, mert ez tényleg, én is kevés könyv van, amire ilyen magabiztosan rámondja az ember, hogy ezt így mindenkinek a kezébe adnám, de ez olyan. És nem csak azért, mert szemfelnyitó, hanem egyébként azért is, mert olyan örökérvényű dolgokról szól, miközben amúgy, amennyire emlékszem, eléggé fel lehet mögötte fedezni a 20. század közepi eseményeket, de akkor is annyira örökérvényű. Nekem a következő az, erre kevéssé tudom kapcsolni, de az Asszony a frontonra jobban. Egyrészt, mert ezt is ezen a bizonyos trauma női élettörténetekben kurzuson hallottam róla először, ez az Egy asszony, Péter Finovák Évától. Talán az utolsó a listámon, ami ilyen nagyon nyomasztó, úgyhogy bocsánatot kérek mindenkitől, hogy így egy kupacba hoztam ezeket, de hát nem lehet lehagyni, számomra nem lehagyható. Ezt a könyvet is sokan ismerik, ez az 1980-as években indul ez az elbeszélés, ahol a szerző korábban egyébként blogbejegyzésként publikált történetét meséli el, egy forszírozott szülés élményét, aminek a következtében mozgás- és értelmi sérült gyermeke született, de ezen kívül benne van a bántalmazó házassága, leírása, benne van a gyermekével való kapcsolata, az ő nevelése, hogy vele később mi történt, és az, hogy mindezt a sokszorosan terhelt múltat hogyan lehet ezzel együtt élni, mert valószínűleg teljesen lezárni nem lehet és nem is kell, hogyan lehet megtanulni ezzel a fajta érzelmi anyaggal együtt élni, elfogadni, amit el kell fogadni, megküzdeni azzal, amivel meg kell küzdeni, kitörni abból, amiből ki lehet. Úgyhogy ez egy nagyon személyes írás, de erre is igaz egyébként, hogy nem egy ilyen érzelmileg túlfűtött szöveg, hanem ez is egy szikárabb, tárgyilagosabb szöveg. És én ebben is azt érzem egyébként, hogy amikor már dolgozol az érzéseiddel, és tartasz ebben valahol, akkor egyre inkább így tudsz beszélni róla. Nagyon-nagyon sok triggerelő dolog van benne. Az, hogy milyen élethelyzetben olvasod, nyilván meghatározza, hogy mi lesz számodra a legtriggerelőbb. Számomra, aki szerencsére nem mentem keresztül a hasonlóakon, de emlékszem, hogy ami nagyon megmarad belőle, az az, hogy a személyes szintű traumák mellett mennyi rendszer szintű dologra is rámutat. Például a szülés élmények kapcsán. Én utána nagyon sokat foglalkoztam ezzel, meg hallgattam ezzel kapcsolatos podcasteket, cikkeket, mindenféle anyagokat erről, mert nekem ez a könyv nyitotta fel először a szemem erre az egész jelenségre, hogy milyen problémák voltak, és vannak egyébként még mindig sokszor a szülések körül, a rendszer szinten. Úgyhogy, de nyilván nagyon sok mindenről lehetne még a könyv kapcsán beszélni. Sokan ismerik, úgyhogy aki még nem tette, az szerintem olvassa el akkor, hogyha érez rá hívást. Nyilván ez egy nagyon nehéz könyv, úgyhogy nem azt mondom, hogy ajánlom, de ha késznek érzitek magatokat, akkor érdemes, és ugye van belőle színházi előadás is, én azt még nem láttam egyébként, de szeretném majd megnézni. Igen, én nagyon régen olvastam. Valóban, igen, nehéz. Azért nem is tudok amúgy most így megszólalni, mert ez egy nagyon-nagyon nehéz könyv szerintem, valóban. Én sem ajánlanám mindenkinek. Nehéz, nem is nagyon akarok belemenni, nagyon szívfacsoró volt egyébként, emlékszem, amikor én is olvastam, és egyébként legalább ennyire kemény az Apád előtt nevetkőz
könyve is, az meg Igen. az Az is. megvan nekem, és nagyon, hát elég kevés Fú, idővel azután, hogy az Egyasszonyt olvastam, beszereztem azt is, és azóta is félek elolvasni. az nagyon kemény az a könyv. Úgy állok hozzá, mint ahogy szerintem ezekhez a könyvekhez kell, hogy na ezt erőltetni nem szabad, ha egy kicsit is olyan élethelyzetben vagy, hogy valamelyik téma ezek közül, akár azért, mert érint, akár azért, mert egy szerettedet érinti, vagy bármi miatt, így szerintem az ember mentális egészsége védelmében ér azt mondani könyvekre, hogy ezt most én így nem, de egyszer szeretném elolvasni, mert egyébként amiatt, ahogyan a szerző beszélt róla, hogy ilyen nehéz témákról is lehet írni úgy, hogy releváns mondani valód legyen, és hogy gondolatokat ébresz és párbeszédet, de nagyon nem mindegy, hogy a befogadás szintjén benned éppen akkor mi van, amikor befogadod ezeket a nehéz könyveket, Abszolút. úgyhogy igen. Abszolút egyetértek, igen, igen. Szerintem Péter Finovákévet nagyon meg kell találni rá a megfelelő időpontot, élethelyzetet, hangulatot, életkort, szóval, hogy valóban nem mindenkinek, és nem mindig adnám a kezébe. Igen. És a következő könyvet sem, amit én hoztam. Annak ellenére, hogy szerintem ő az a szerző, aki nagyon komoly témákról ír, és nem dönt nyomorba. Ez pedig Steinbecktől Az egerek és emberek, amit nem tudtam, hogy fogsz-e hozni, vagy nem, mert erről egyébként pont beszéltünk, de akkor én most hozom. Ez az alig 100 oldal a gazdasági világválság idején játszódik, amikor két vándormunkás, George és Lenny kapcsolatán keresztül valami olyat mutat be, amire a mai modern világunkban is én egyszerűen hiánypótló könyvként tekintek. A kiüresedett emberi kapcsolatok sokasságában itt egy olyan barátságot kapunk, ami annyira önzetlen, minden elvárás nélküli, ahol még valaki képes a másik irányába értő figyelemmel fordulni, ahol az egyik fél egyébként szellemileg visszamaradott, és ez a gondoskodás, amire persze a másik rá is szorul, és az egy ilyen szimbiózist mutat meg valahol az ő kapcsolatukban, az ő barátságukban, ahol ott ezért a másik fél soha semmit nem fog viszonzásul kapni. Tehát azt hiszem, hogy ez a legönzetlenebb barátság, amiről valaha én olvastam könyvben, ebben a nagyon-nagyon rövid történetben. És persze a barátság erején túl szól ez erről a gyökértelen életmódról, erről a mérhetetlen szegénységről, amit bemutatott Steinbeck, és persze rengeteg kegyetlenség van ebben a könyvben. És megmutatja, hogy ha valaki kicsit másabb a világunkban, most ez teljesen mindegy, hogy külső vagy belső jegyekről beszélünk, ez a borzasztó emberi tulajdonságunk, hogy nagyon-nagyon nehezen tudjuk elfogadni, aki kicsit is másabb, mint a többi, és kirekesztjük, és kiszorítjuk a társadalom peremére, és mindent megteszünk, hogy akár csak ne is lássuk. Ez nagyon sokak életében ma is benne van szerintem. De ugyanakkor szól ez az álmokról is. Arról az álomról, amiről nem tudsz lemondani, és ami a mindennapjaidat átszövi. Az az álom, amivel minden reggel felkelsz az ágyadban, és ez nem szűnik meg létezni benned. És ez egy akkora kapaszkodót ad ebben az egész világban, amit Steinbeck bemutatott, ami szerintem egy óriási reményt tud nyújtani az olvasónak. Úgyhogy igazából szól ez az élet értelméről is, ami a céljainkban mutatkozik meg. És hogyha elvesztetted a céljaidat, vagy nincsenek előtted célok, akkor hirtelen nagyon gyorsan reménytelenné tud válni az egész körülötted lévő környezet és élet. Nagyon-nagyon erős könyv szerintem. Igen, én is olvastam, nagyon szeretném újra olvasni ezt is, mert már azért eltelt egy jó pár év. Majdnem hoztam egyébként, de reménykedtem benne, hogy itt is, hogy te fogsz róla beszélni. Szerintem az egyébként egy nagy erőssége még ennek a könyvnek, hogy ezt a sok egyébként nagyon pozitív érzelmi minőséget, hogy a kapcsolódás, meg az önzetlen szeretet, elfogadás, egymás segítése, hogy ezt egy ilyen nagyon kontrasztos korszakba, meg környezetbe helyezi. Tehát, hogy ez maradt meg bennem, így sok év távlatából, hogy mennyire másfajta
érzelmi minőségeket társítok egy ilyen 20. század elejé, a szegénység és a nyomor pusztaságában tengődő amerikai környezethez, és hogy valahogy jobban hívja nekem a környezet ezeket az éppen, hogy ilyen elidegenedett, meg fásult, meg negatív érzéseket, amikor az ember tényleg a saját túlélését, vagy így boldogulását helyezi előtérbe, és valószínűleg ez szándékos, hogy ebben a környezetben ezeket az egyébként mély pozitív érzéseket nagyobb súllyal tudjuk érezni, vagy nem is tudom. Igen, nekem pedig az jutott eszembe, hogy nem tudom, olvastad-e az Érika gyümölcsöt? Nem, még nem. Az meg ugyanez, csak nagyban. Amúgy nem, mert az egy családregény, tehát nem úgy értem, hanem pontosan ugyanezt hozza, amit te mutatsz meg, hogy egy olyan korszakot mutat meg, az is egyébként a gazdasági világválságban játszódik, hogy igazából tényleg mindenki a saját túlélésért kapar nap mint nap, hogy csak nem is az, hogy előrébb lépje, hanem hogy túléljél. És az pedig ugyanezt mutatja be nagyban egy családon keresztül. Azt is szintén ajánlom, de majd az lehet a hosszú könyves listában lesz. Nekem a következő könyvem az Jean Rhys White Sargassoszi, vagyis a Széles Szargasszó tenger című könyve. Én azt angolul olvastam, de megjelent magyarul is, és egyébként Andori Dezső fordította a magyar verziót. Ezt onnan is tudom, hogy Lindával olvastam együtt ezt a könyvet tavaly, és ő magyarul olvasta, és idézeteket is küldtünk egymásnak a könyvből, mi is, és nagyon gyönyörű volt a fordítás. Ez a könyv ugye bizonyos szempontból a Jane Eyre spin-offja, egy ottani karakternek ad saját hangot, és az ő előzmény történetét bontja ki, de nem szeretném felfedni, hogy ki ez a karakter. Annyit elég tudni róla, hogy meg ez fontos is, mert enélkül nem lehet a könyvről beszélni, hogy ez ugye egy ilyen gyarmati könyv, posztkolonialista könyv, a szerző is dominikai származású kreol, és ez a könyv pedig Jamaikán játszódik. És hát ebben a korszakban, amiben a Jane Eyre játszódik, az 1840-es években, ugye ezek brit gyarmatok voltak részben, és több szereplő a Jane Eyre-ben is, férfi szereplők vannak, akik a gyarmatokra utaznak időnként, akár ott házasodnak. Úgyhogy ebből, aki olvasta a Jane Eyre-t, azt tudhatja, hogy melyik karakter előzmény sztoria, aki nem, azt talán nem lőttem le semmi fontos poént. De ez a könyv egyrészt a gyarmatosításról szól, egy ilyen kritikus hangon, egy érintett személytől, aki később élt, mint a Jane Eyre időszaka, tehát hogy ez egy modern klasszikus, az 1900-as évek első felében írta, azt hiszem, Jean Rhys, de abszolút szerintem más lenyomat tud így keletkezni, hogy ő nem kívülről tekintett rá erre a gyarmatosított időszakra, hanem kvázi egy ilyen belső nézőpontja van, és ez érződik. Tényleg egy kritikus könyv, tehát így megkapargatja eléggé azt, hogy is nézett ki ez az egész gyarmatosítás, hogy hogyan alakult ennek nyomán ki rasszizmus ezeken a területeken, kirekesztés, jogi és vagyoni és mindenféle szempontú igazságtalanságok, de van egy nőtörténeti, vagy egy ilyen női témájú olvasata is, mert hogy ebben is egy házasságnak a történetét beszéli el a szerző. Viszont itt előkerül egy olyan másik nagy tabu, nagy irodalmi tabu, hogy a nőknek a mentális egészsége és a nőknek az őrülete, idézőjelbe téve, amit ugye még a modern pszichológiai irányzatok előtt tényleg így őrületnek címkéztek, mondjuk egy idegösszeomlást, vagy egy olyan mentális zavart, vagy akár egy depressziót, vagy egy szorongást, ami mondjuk nőknek a sajátos élethelyzetéből tudott adódni. És itt ez eléggé górcső alá van véve. Ez egy ellentmondásos könyv egyébként, vagy legalábbis sokan nagyon szeretik, sokan meg nagyon nem szeretik. Szerintem ennek az is az oka, hogy aki mondjuk a Jane Eyre-rel akarja nagyon összehasonlítani, vagy ugyanazt az élményt keresi benne, annak lehet csalódás. Mert a Jane Eyre az, én ugyan nem szeretem romantikus könyvnek címkézni, mert szerintem nem az, de azért vannak benne romantikusabb elképzelések. Ez a könyv meg tényleg egy kritikusabb, egy másfajta minőséget hív. De szerintem az ellentmondáshoz az is hozzátartozik, hogy ez a szöveg ez egyszerre nagyon lírai, nagyon versszerű, és ezért is akartam elmondani, hogy Tandori fordította, mert hogy szerintem angolul is, meg magyarul is nagyon érződik, hogy így sűrít ez a szöveg, és hogy így a sorok közé kell nézni, hogy igazán így
átjöjjön, de közben meg nagyon gondolatébresztő, és valahogy ez a kettőt így nehéz kiegyensúlyozni az emberben, hogy egyszerre hat az érzéseidre, egyszerre ébreszt egy nagyon erős empátiát e felé a főszereplő felé, akivel foglalkozunk itt, és az ő élete felé. A gyerekkorától a felnőtt koráig követjük, és tényleg nagyon sok ponton lehet együtt érezni vele, de közben meg egy kicsit ezeket a kritikusabb, történelmileg, társadalmilag mindenhogyan kritikusabb gondolatokat is így felébrezgeti. És aki nagyon, nagyon érzelemfókuszú olvasó, az ezt szerintem nehezen egyensúlyozhatja ki. Most csak spekulálok, de azt érzem, hogy talán ez is lehet az oka, hogy egy ellentmondásosabb könyv, de én nagyon szerettem, és féltem tőle egyébként, hogy nem fogom annyira szeretni, mert ugye a Jane Eyre a kedvenc könyvem, és valahogy azt éreztem, hogy azok szeretik tipikusan ezt a könyvet, mármint a Széles szargasszó tengert, akik a Jane Eyre-t kevésbé, de én tudom mind a kettőt szeretni, és szerintem nem kell szembeállítani a kettőt, hanem egymás mellé kell tenni, és úgy fogsz egy teljesebb képet kapni, ahol a kettő nem verseng egymással, hanem csak valahogy más oldaláról világítja meg ugyanazt a problémakört. Úgyhogy ez egy érdekes könyv, én ajánlom, de tudjátok azt, hogy nem feltétlenül a legilyen egyenesebb út van mindenki szívéhez a Széles szargasszó tengerrel, szerintem. Tök jó. Tehát, hogy akkor nem tekinthető ez sem egy előzménytörténetnek, sem egy folytatásnak, de kapcsolódik egymáshoz, de abszolút külön értékeket képvisel. Inkább így. Igen, ha már akkor előzménytörténetnek azért tekinthető, viszont ezzel együtt én nem javaslom, hogy valaki ezzel kezdje, és utána a Jane Eyre-rel. Már csak azért is, mert annak ellenére, hogy ez az előzmény, így lineárisan nézve, ez nagyon sok mindent elspoilerez a Jane Eyre-ből, úgyhogy ezért sem ajánlom, hogy ezzel kezdje az, aki amúgy a Jane Eyre-t még nem olvasta. De érdekes, mondom, érdekes a kettőt egymás után olvasni, és én emiatt olvastam újra tavaly a Jane Eyre-t, és utána ezt a könyvet nem sokkal, és talán ez is segített abban, hogy ne akarjam így minden áron így szembeállítani egymással őket, hanem lássam, hogy hogyan erősítik egymás üzeneteit sok helyen. Nagyon jó amúgy, amikor így egymásra tud épülni, és mégis külön tudod választani, vagy más megvilágítást tud helyezni az egyik könyv a másikra. Igen. Ez kicsit egy olyan érzés jutott erről eszembe, amikor olvasol egy könyvet, és az így elirányít téged több könyvhöz, mert mondjuk meg van benne említve, vagy eszedbe jut róla, vagy emlékeztet valamire, és ezek a kapcsolódások így nagyon együtt tudnak utána lebegni benned, így több könyv a fejedbe, vagy hát legalábbis én ilyen vagyok. Én is abszolút. Nehezen választok a következő könyvnél, kettő között vacilálok, de akkor mondom Kácsol Zsoltnak a Pokoljárás bipoláriában című könyvét, amit szintén nem ajánlok mindenkinek. Ez az a könyv, amiről emlékszem, hogy befejeztem, és így napokig nem tértem magamhoz. Nem tudtam róla írni, nem tudtam róla beszélni, semmit nem tudtam kezdeni ezzel a könyvvel. Ez Kácsor Zsoltnak a saját bipoláris depressziójáról szól, tehát ez egy rendkívül érzékeny és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nehéz könyv. Ő azt állítja, hogy ez nem egy memoár, méghozzá azért nem, mert itt csak az élet negatív spirálját írja le. És tényleg, ebben a könyvben semmit nem kapsz a reményre. Semmit. Nincsen benne semmi életigenlés, nincsen benne semmi kapaszkodó. Ez a sivár pokol, amit kapsz, ami benne is van a címben. Igazából ez az öngyilkossága előtti néhány órát írja le, nem közvetve, mert vannak benne visszaemlékezések is egyébként, meg vannak nem is visszaemlékezés ez igazából, hanem inkább ilyen életfoszlányok, amiket így felelevenít, és egyébként nagyon nehéz beszélnem még most is erről a könyvről, pedig nem most olvastam már, több mint 2 éve, azt hiszem, és ez egy nagyon-nagyon megrázó és felkavaró könyv, és fogalmam sincsen, hogy Kácsol Zsolt hogyan írhatta meg ezt az örítő, nem is tudom, hogy minek nevezzem, ez a purgatórium, vagy ez a földi pokol, amikor valaki ennyire szeretné magát kitaszítani az életből, mert annyira nem találja a helyét, és annyira mélyen van, és annyira megszűnik az elmédben a teljes értelmes gondolkozás.
mert már saját magadra sem tekintesz emberi lényként. Ez most így egy ilyen nagyon-nagyon durván hangzik, de tényleg így van. És ajánlom hozzá, hogyha valaki ezek után még a kezébe veszi ezt a könyvet, a TEDx előadását Kácsor Zsoltnak, amikor a saját bipoláris depressziójáról beszél. És mindezek ellenére azt kell mondanom, hogy bár semmi szépség nincs ebben a könyvben, de csodálatosan van megírva, és elképesztő, hogy bár nyilván nem a legmélyebb pontján írta ezt Kácsor Zsolt, ez teljesen egyértelmű. És azt hiszem, hogy talán erről van is szó a könyvben, hogy ezt éppen egy olyan időszakában írta le, amikor a fent és a lentek közül éppen fent volt, de csodálatosan használja a magyar nyelvünket. Például a fejezet címek mozaik betűkből állnak, amiket értelmezhetsz sokféleképpen, és majd az adott fejezet elolvasása után majd te megfogalmazod magadnak a címet, hogy mit szeretnél adni annak a fejezetnek. Nagyon-nagyon nehéz könyv, és egyáltalán nem ajánlom azoknak, akik esetleg depresszióra hajlamosak. Ezt nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy senki ne vegye a kezébe, aki esetleg egy mélyebb, depresszív időszakában van, mert az nem hoz föl. Nagyon nehéz, és borzasztóan büszke vagyok arra, hogy ilyen magyar kortárs íróink vannak, akik mernek erről beszélni, és Kácsor Zsolt ilyen. Én csak remélem, hogy nagyon-nagyon-nagyon sokáig köztünk lesz, és fog még nekünk nagyon sok jót írni, és én csak ezt kívánom, és ezt remélem ezután a könyv után, hogy ő jól van most, remélem. Hát nehéz ezután átkötni az én utolsó könyvemet, mert igazából 2 van még a listámon, de egyről nem fogok most részletesen beszélni, csak megemlítem, hogy ez a Szerződési Szabadság kisregény Moskát Anitának a Hazugságtézisei című kötetében. Ez amúgy is egy kicsit ilyen csalásnak érzem, mert hogy ez ugyan egy kisregény, majdnem 200 oldal, de nem jelent meg külön. Tehát, hogyha valakinek kimondottan ez a célja, hogy egy könyvet így elejétől a végéig elolvasson, egy rövid könyvet, akkor ez ugye nem az, mert egy hosszabb kötetben van benne, de saját jogán szerintem amúgy megérdemli, hogy egy legjobb rövid könyvek listán elhangozzon, de nem beszélek róla részletesen, mert kitértem rá a 20-25-ös kedvences epizódunkban. Viszont amiről még szeretnék mindenképpen, az Janne Teller Semmi című könyve, amit szintén nem tegnap olvastam, de erről azért frissebb emlékeim vannak, és érdekes, hogy mikor én ezt a könyvet elolvastam, akkor nem voltam elájulva tőle egyébként. Azt vártam, hogy jobban fog tetszeni, az alapján, amit tudtam róla, de mégis, ahogy eltelt némi idő, és például most, ahogy így gondolkoztam ezen a könyvön, rájöttem, hogy ez is olyan, aminek így a jelentőségét nagyobbnak érzem magamban, mint amekkora élményt nyújtott. De egyébként nagyon sokaknak nagy élményt is nyújt, úgyhogy szerintem ez lehet, hogy egy egyéni dolog, vagy pont egy olyan pillanatban olvastam, amikor kevésbé fogott meg élmény szinten, viszont már akkor is éreztem, hogy ez nagyon-nagyon fontos könyv. Ennek a sztoria is nagyon érdekes szerintem, hogy ez a könyv először betiltották Dániában, aztán kötelező olvasmány lett. Tehát ezért szerintem ez ritka, hogy egy könyv ezt az utat így bejárja, ilyen rövid idő alatt, hogy még a szerző egyébként él. Ugye ez egy ifjúsági történet, ami hát leegyszerűsítve arról szól, hogy tizenévesek megpróbálják megtalálni az élet értelmét. De ez nagyon leegyszerűsítő. Az a kiindulási pontunk, hogy az egyikük, Pierre Anton, egy nap megállapítja, hogy tulajdonképpen semminek nincsen semmi értelme. És ő onnantól kezdve így kiveszi magát a hétköznapi életből, és csak ezt hajtogatja, hogy semminek nincs semmi értelme. És az osztálytársai elhatározzák, hogy bebizonyítják neki, hogy de igenis vannak dolgok, amik fontosak, és ezt úgy próbálják megtenni, hogy kitalálják, hogy mindenki egy számára fontos dologról lemond, és a fontos dolgok halmára elhelyezi. Kezdetben ezek tényleg tárgyak, tehát egy fontos személyes tárgyad, ami neked valamiért, amihez kapcsolódsz, vagy ami fontos számodra. Viszont ami nagyon érdekes ebben a könyvben, hogy a gyerekek előre meghatározzák a sorrendet, és mindenki, miután a saját tárgyát elhelyezte, ő mondhatja meg a következő embernek, hogy neki mit kell elhelyeznie.
És ugye ez így eszkalálódik, ahogy haladunk előre, tehát hogy a tárgyakból egyre inkább szimbólumok lesznek, amik mondjuk akár családtaggal, akár vallással, akár nem tudom, a saját identitásukkal összefüggő dolgokról kell lemondaniuk a fontos dolgok halmára, és nem szeretnék semmit spoilerezni, hogy végül milyen dolgok kerülnek oda. Én azt érzem ennél a könyvnél, és ez lehet, hogy egy tök szubjektív dolog, de nekem egy kicsit ez ilyen legyek-urás, abban érzem ezt a fajta eszkalációt, meg egy kicsit a Hullám című film jutott még eszembe róla, ami egy német film, nem olyan nagyon híres, de szerintem azért sokan lehet, hogy látták, amiben meg egy gimis osztálynak az ilyen projektheti kísérlete van benne, hogy megpróbálják az osztályuk meg az iskolájuk szintjén modellezni az autoritár rendszereket, és abban is benne van ez az eszkalálódás, hogy hogyan csúszik át apró lépésenként egy ilyen, nevezhetjük ezt is igazából egy ilyen kísérletnek, vagy egy ilyen gondolatkísérletnek, ezt a fontos dolgok halmát, egy sokkal nagyobb, hát nevezhetjük tragikusnak a végkimenetelt. Nagyon elgondolkodtató könyv, amellett, hogy van ez az erkölcsi filozófiai olvasata, szerintem ez egy generációs élményt is megragad. A lényeg az, hogy ezt egyébként nagyon ajánlom, főleg azoknak, akik mondjuk szeretik ezt a fajta érzést, amit ez a legyek ura típusú ilyen kicsit kényelmetlen, de nagyon elgondolkodtató művek adnak. Ez nem egy mai könyv, ugye? Talán most volt 20 éves tavaly, vagy 25? Szóval, hogy ez csak azért, mert talán a könyvhéten tavaly volt is egy ilyen promóciós stand, ahol a semmi volt kiplakátolva. Szóval most 25-ben volt talán 20 éves a könyv, szóval hogy nem egy mai darab egyébként, ha Igen, jól 25 tudom. éves, 2000-ben 25 jelent meg. éves, 2000-ben. Igen, és én ezt megvettem, ezt a könyvet egyébként tavaly, és még nem olvastam. És most egy legyek urával győztél meg, mert nekem az az egyik kedvenc klasszikusom. Én nagyon-nagyon szeretem azt a könyvet. Nekem is, Fú, nekem is. És az ez tipikusan egy olyan könyv nekem, amilyet már mondtál, hogy ami így amit felfedezek más könyvekben, és amihez így igen. hasonlítok más könyveket. Én a Battle Royale-t is, hát nyilván, Fú. de Igen. tudnék mondani, vagy 5 ilyet, amit vagy azért olvastam el, mert úgy tűnt, hogy olyan, mint a legyek ura, vagy utólag fedeztem fel a hasonlóságot, és ez nekem nagyon benne van a semmiben, ez a legyek ura feeling, hogyha fogalmazhatok így, úgyhogy El fogom olvasni. igen, A érdekes legyek nagyon. ura, a legyek ura egyébként nekem egyetlen egy képregény sincs a polcomon, és soha nem is olvastam. Az lesz az egyetlen, amit meg fogok venni képregényben is. Csodálatos a képregény kiadása a legyek urának, gyönyörű. Ezen már én Meg is hát, gondolkoztam, mert nekem is annyira fontos könyvem, majd lehetne egy igen. epizód, ahol ezekről, tehát nem olyan kedvencekről beszélünk, amik így, nem tudom, az a 10 kedvenc könyvet, hanem ami mondjuk így ilyet csinál, hogy így más könyvek felé terel, vagy így lenyomatot hagy az olvasói utadon. Igen. És egyébként, ha már mondtad a Battle Royale-t, azt mindenkinek szívből ajánljuk Azt majd a hosszú egyébként. könyves, Jó. ennyit elárulok, a hosszú könyves Jó. listámon már most fenn van a Battle Royale, mert az egy ilyen féltégla, de nagyon Fú, jó. az nekem nagyon friss élmény, én azt most olvastam decemberben, vagy novemberben tavaly, és úristen, hát az nagyon jó volt. Hát én utolsó könyvnek gondolkoztam, hogy akkor most melyiket hozzam ide, de mégiscsak egy ilyen, igen, egy ilyen negatív vonal zárom, bocsánat. Vagyis hát igazából nem, mert ez Sánta Ferencnek az 5. pecsét. És ez az a könyv, amiről semmit nem szabad tudnod, ha még nem olvastad. Úgyhogy nem is nagyon szeretnék róla sok mindent elmondani. Annyi a lényeg, hogy a második világháború idején a nyilas uralom alatt játszódik Budapesten, és egy baráti ismerősi társaságot kapunk, akik egy kocsmában gyűlnek össze, és felvetül egy olyan kérdés a kocsmai asztalnál, hogy jobb-e bűnösként zsarnokként élni, vagy ártatlanul, de tiszta lélekkel szenvedni. És később ezt az ismerős baráti társaságot a nyilasok letartóztatják, és nagyon kegyetlen döntések elé állítják őket. És a végéről egyáltalán nem szeretnék beszélni, meg szerintem a tartalomról sem szabad többet elmondani. Ez az a könyv, ami olyan gyomrost ad a végén, hogy bár fizikálisan nem kapod meg, de olyan hányinger kerülget, szerintem. Vagy hát engem, én
ilyen ledöbbenve fogtam a könyvet a kezemben, amikor így a végére értem, és csak így néztem ki a fejemből. Hozzáteszem, hogy én nem láttam a filmet, illetve semmit nem tudtam az 5. pecsétről, és azért is javaslom mindenkinek, hogy ne is tudjatok róla semmit, és ne olvassatok utána, se értékelést, se semmit. El kell olvasni, ez egy nagyon rövid történet, de én szerintem életed végéig veled marad ez a könyv. Én ezt miattad vettem meg, legalább fele részben téged teszlek felelőssé. Ajaj. A másik fele részben szerintem Ritát. Úgy emlékszem, hogy ő is úgy beszélt, Igen. vagy úgy írta el a könyvről, hogy hát pontosan ez, hogy így nem kell tudnod, hogy mi történik benne, de amikor egy könyv kapcsán ezek a szavak, meg benyomások kerülnek elő, akkor ott azért tudod, hogy valami, de hát várom is, meg félek is. Ütni fog. Igen. Az biztos. Ja, és egyébként szerintem nem szeretek így általánosítani, de ennél a könyvnél lehet. Ez az a könyv szerintem, ami senkit nem hagy hidegen. Kizárt. Akkor te nem vagy érző emberi lény, vagy nem tudom, hogy lehet-e ilyet mondani, bocsánat. De ez biztos. 100%. Na hát szerintem amúgy ez egy jó végszó, mert valahogy azt érzem, hogy lehet, hogy ez csak belőlünk fakad, hogy mi azért nem, hogy mondjam, nem a vidám könyvek felé hajlunk. Nem tudom, volt ezek között vidám? Az Most elején, igen, a Rabál meg Mixátnál. Ja, Rabál, de hát igen. ki is, el is mondtuk 50-szer, valószínűleg ezért, mert tudtuk, hogy nálunk ez a nagy szó, hogyha valami vidám, és nem lehoz az életről, de... Igen. De valahogy, igen, most azért azon gondolkozom, hogy az azért tényleg nem semmi, hogy 200 oldal alatti könyvek ilyen dolgokról tudnak szólni úgy, hogy nem felszínes, meg nem... Még akkor se, mert most például eszembe jut megint az ilyen apróságok, hogy azt sokan pont azzal kritizálják, hogy felszínesen nyúl ehhez a témához, amivel foglalkozik, de nem. Tehát, hogy valójában ezek mind azt csinálják, hogy lehet, hogy csak egy húrt pengetnek meg benned ebből a sok témából, de azt nagyon erősen. Legalábbis én az összes könyv, meg amiket te is elmondtál, azokban is ezt érzem, hogy ezek azért nagyon mély nyomot tudnak hagyni a maguk rövidsége ellenére. És hát nagyon jó, hogy akkor legközelebb is egy olyan könyvről fogunk beszélni mélyebben, ami majdnem beférne ide, mert azt hiszem a Piranézia az meg 230 oldal, vagy valami ilyesmi. Igen, 240-230 valahogy így. Igen, úgyhogy igen, akár azt is ide képzelhetnénk. Maradt-e még benned bármi ezzel kapcsolatban? Csak annyi, amit szerintem már az epizód elején is elmondtam, hogy az összes könyv, amit itt emlegettünk, meg amiket én is hoztam, az összesre így felhájpoltam magam újra, hogy így el kéne újraolvasni, úgyhogy ezért is jók a rövid könyvek, mert ha valaki például az újraolvasással küzd, hogy nehezen szánja rá magát, vagy sajnálja rá az időt, akkor lehet, hogy érdemes egy olyan könyvet kiválasztanatok, ami amúgy rövid, és már olvastátok és tetszett, és egy délután vagy egy nyugodtabb hétvége alatt sorra lehet keríteni, akár ebből a listából, úgyhogy én biztos, hogy valamit ezek közül újra fogok olvasni még idén, valamilyen jó kis rövidet, mert az ember hajlamos elfelejteni, hogy ezek amúgy tényleg mennyit tudnak adni, meg úgy mekkora nyomot tudnak hagyni, úgyhogy ez hasznos volt ez az epizód szerintem. Igen, úgyhogy reméljük, hogy fogtok benne olyat találni, ami megtetszett nektek, vagy valamihez meghoztuk hozzá a kedveteket belőle. Így van. És azt is reméljük, hogy amikor majd a hosszú könyvekről beszélünk, abban is fogtok találni olyat, amihez sikerül meghozni a kedvet. Még akkor is, hogyha az ugye többeknek mumusa, egy 6-700 oldalas könyv, de magunkat ismerve én szerintem lehet, hogy még jobban tudjuk hype-olni ezeket a mamut hosszúságú könyveket. Nekem több kedvencem is van, de ilyen örök kedvencem, ami ilyen nagyon hosszú, úgyhogy azt az epizódot is nagyon várom. Abszolút. Meg de a következőt is, igen. igen, a következő pedig ugye 2 hét múlva fogtok velünk újra találkozni hangban, méghozzá egy könyvkibeszélő lesz, ugye a Piranézit fogjuk kibeszélni, és már nagyon-nagyon várom. És egyébként ugyanazokon a felületeken tudtok minket megtalálni, ahol mindig is ugye van már Instagram oldalunk, illetve e-mailt is írhattok nekünk, Molyon is megtaláltok minket,
és természetesen a kommentjeiteket is nagyon szívesen fogadjuk minden felületünkön. Így van. Köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!